Nemrég beszéltünk pont, hogyha megállíthatnám az időt, akkor én azt mondom, hogy most. Nem 20 évesen, nem 25 évesen, nem 30 évesen, hanem most 49 évesen. Azért ez egy tök jó dolog szerintem, mert lehet, hogy valaki mondjuk ezt nézi, mondjuk 30 évesen és épp egy tök rossz állapotban, akkor nem arra gondol, hogy mondjuk az életének már úgyis vége van, ma mindegy neki, hanem ti is igazából majdnem akkor házasodtatok még csak össze. Üdvözöllek titeket a Jobban működni következő epizódjában. Most nem egy, hanem két kiváló vendégem lesz. Nagyon különleges vendégek számomra, kevés ember van, akikre úgy tisztelettel tudok tekinteni, meg felnézni rájuk. Ők ilyen emberek, nagyon sok mindenben kiemelkedőek. Kiváló testépítők, majd erről is beszélünk. Emellett vállalkozásuk is nagyon ügyesen menedzselik. Emellett ugye kiváló házas életük is van, szülők is, úgyhogy tényleg nagyon sok mindenben kiemelkednek, és emellett szerintem elég jó emberek is. Szülő. Úgyhogy üdvözöllek titeket, ők Varga László és a felesége Varga Káró Lívia. Úgyhogy kezdjük onnan szerintem, hogy honnan ismeritek ti egymást, mióta vagytok amúgy együtt, mert még én sem tudok rólatok sok mindent, direkt nem is kérdeztem meg, hogy ne spoilerezem le így a műsor. Igen, rám szólt ebédnél. Tehát már együtt dolgozunk már egy jó ideje, ugye a klienseim vagytok, viszont még sok mindent így személyesen még mindig nem tudok rólatok. Annak ellenére, hogy azért már töltöttünk együtt időt. Szóval, hogy kezdődött ez nálatok? Köszönj először. Sziasztok, de ez kamera. 2009. Igen. Most beszéltük meg, hogy konkrétan 2009-ben. A műsor előtt egyeztetni kellett a dátumokat. Igen. 2009. október vége, eleje valahogy így. Akkor volt az első randing. Igen. Ami egy jó gyúrással kezdődött. Óbudán, a Zsildába. Igen. Onnan elmentünk enni az Eurocenterben, nem tudom, hogy van-e még. És van, akkor szerintem. Ott jó kis gyrosztálat tettünk, még arra is emlékszem. És onnan meg beültünk egy moziba. Ez volt az első randing. De előtte már találkoztunk ugyancsak a Zsildában. Azaz én elbújtam egy oszlop mögé, mert én edzettem éppen, nem szeretem, ha megzavarnak edzés közben. És ő meg Tipcsiékkel beszélgetett, talán Varga Daniék, és ott voltak, nem tudom. Dani. Gábor. Igen. Dárdai, Szenyor Dárdai. Igen, de nagyon megijedt tőlem, és elbújt. Nem mert oda jönni. Pisztoly volt nála. Igen. Szolgálatból mentem. Pisztoly volt Akkor nála. még rendőr voltam. Azt tudom, hogy egyébként igen, rendőr is voltál. Igen, 20 évig. 20 évig rendőr? Igen. Óbudán kezdtem, 9 évig, és akkor onnan átmentem a 7. kerületbe, és akkor ott már forrónyomos nyomozó voltam. Úgyhogy 20 év után szereltem le, amikor terhes lettem Boldizsárral. Nem is tudtam, hogy ilyen sokáig, azt hiszem, hogy már előbb ott hagytad. Nem, hogy terhes lettem. Ahogy terhes lettem, akkor ott hát nyilván kihúztuk azt a 3 évet, a gyest, és akkor utána 2020-ban, azt hiszem, igen, 2020 március 1-én szereltem le. De visszatérve még a házasságra, akkor azért jól indult, és akkor azóta is töretlenül tart, azért ez is szerintem a mai világban elég ritka. Szerintem erősebb. Ebben a sportban szerintem még ritkább, Igen. és akkor egyre erősebben. Erősebb. Igen. És hogy ugye közös vállalkozás is van, és nem tudom, hogy melyik volt előbb, hogy az erős kapcsolat miatt lett ilyen jó vállalkozás, vagy igazából a vállalkozás, hogy együtt vittétek, és ilyen közös challenge-ek vannak, ez erősítette inkább a kapcsolatot, vagy inkább nehéz volt együtt? Nem tudom, ez csak így alakult. Ez csak alakult. Igen. Ugye nem kaptam melót szállodában, mert amikor összeismerkedtünk, egy barátom Tipcsi ismertetett össze minket, akkor én még hajón dolgoztam. Akkor már recepciós voltam, azt hiszem a hajón. Igen. És ugye leszálltam, hogy itthon maradjak vele, amikor vége volt a szezonnak, az valahogy január végén volt. Január végén volt vége a szezonnak. Ilyen ez folyami hajó volt, igen. Amsterdam-Budapest között közlekedett csak, és ugye akkor abba hagyom a hajózást, akkor még Ivivön beszélgettünk sokat, meg ilyen hát nagyon rövid randiaink voltak, mert azt hiszem, hogy
4 éjszakát töltöttünk Pesten, meg 4-et Amsterdamban, amikor volt a turnusváltás, és akkor ilyen 2 hetes utak voltak, tehát ilyen 4 hétig nem láttuk egymást tulajdonképpen, mert ugye 2 hét oda, 2 hét vissza, és de volt, hogy már hamarabb leszálltam a hajóról, és vonattal jöttem, vonattal hazajöttem, mikor a Superbody-ra mentünk. Igen. És na mindegy, és úgy volt, hogy ott hagyom a hajózást, itthon keresek merút. Ugye nekem ilyen, hát a végzettségem az több is van, de végül is ilyen szállodával, idegenforgalommal kapcsolatos, idegenforgalmi közgazdász, úgy hívták ezt a főiskolán, és szállodában próbáltam ugye elhelyezkedni, nem nagyon sikerült, és akkor a szerelmemnek az egyik barátnője szólt, hogy csináljunk termet Turára, ő arra a környékre valós, és hogy nem volt ott jó terem, és akkor úgy volt, hogy csinálunk oda egy termet. Igen, mert amikor leszállt a hajóról Guldászka, akkor mindig mondogat, hogy ő neki akkora álma, hogy egy saját konditerme legyen. Ugye én akkor még rendőr voltam, Szerintem minden gyúrosnak ez a nagy álma. Igen, és akkor mondtam neki, hogy akkor csináljuk. Akkor vágjunk bele, nekem van egy fix munkám, egy biztos bevételi forrás, vágjunk bele, és akkor csináljuk együtt. Igen, én szkeptikus voltam, meg félős, inkább nem nagyon mertem. Ő volt a talpra esett. Akkor azért kellett hozzá társunk. És akkor végül is így alakult, hogy mondtam neki, hogy ha álmod, váltsuk valóra, akkor csináljuk együtt, és akkor hajrá. És akkor Tura meg ilyen, hát az ilyen teljesen véletlenül jött, hogy Tura, mert a barátnő mondta, hogy azon a környéken annyira nincsen konditerem, és biztos jó lenne. És akkor oda nyitottunk egy termet. Hát jó volt, kezdésnek jó volt. De akkor azért teljesen ugye a civil életből egy ilyen tök átlagos munkából mondhatjuk így, akkor nagyon jött az egész. Hát nem úgy, hogy volt rengeteg pénzetek, és akkor azt, hogy be akartak valami befektetést kerestetek. Nekünk soha nem volt segítség, mi mindent önerőből. De azért volt félretett így a melóból. Hát neked. Én a rendőrségen nem kerestem magam halálra. De nagy mákunk is volt, mert nagyon jó áron találtunk gépeket. Tehát, hogy mai áron mondjam, ma ilyen használt gépeket, hogyha nézünk, most mondok egy 500 000 forintos gépet, azt olyan, mint hogyha most megkapnád ilyen 100 000-ért kb. Tehát 5 áron találtunk gépeket ott a vízivárosi esélyben, onnan hoztuk el őket. Mondjuk ez a mai napig igaz rátok, hogy azért nem a legdrágább gépeket vesztek meg, hanem próbáltak jó árérték arányba találni dolgokat. Jó gépeket. Jó gépeket, tehát nem a olcsóság számít, de hogy nem feltétlenül a legdrágábbat vesztek meg a legmenőbbet, hanem ami úgy árérték arányban nagyon jó. De hát pont most is edzettünk, aztán találtunk egy bicepsgépet, vagyis én találtam, mert nem használtam még nálatok, és akkor azt is mondtátok, hogy valami ki volt már dobva valahol. Ki volt akkor a Gymdokinál, 120 000 forint volt csak, és közben az egyik legkényelmesebb gép volt. A Vasilon nyomtátok, nem? A Gym 80. Vagy Gym 80 az is? Mondjuk az is a Gym 80, ugye az is most menő lett megint, de akkor ez egy kidobott gép volt, aztán tök jól működik. Ráadásul még kényelmesebb is, mint a legtöbb modern squatpad szerintem. Mindegy, lényeg, hogy azért lehet ezt is ügyesen csinálni, akkor nem kellnek hozzá csillió forintok, hogy az ember egy termet berendezzen, hogyha kicsit ügyesebben csinálja meg tudja, nyilván térdek is hozzá. Hát ki szoktuk próbálgatni. Igen, mindig. Mind a ketten kipróbáljuk. Igen. Megmondja is, mi általában a Gymdokitól veszük, és mondja, hogy van ilyen, meg olyan új, gyertek, nézzétek meg. De hogyha látom, hogy van valami új, és akkor azt mondja, hogy nem jó, akkor azt nagyjából meg se szoktuk nézni, mert ért hozzá, annyira ő is. Na, a lényeg, hogy kerek legyen a sztori, hogy Turán kezdtétek a konditerem bizniszt. Igen, 2010. Hogy kerültünk ide Veresegyházra? Mi volt közte? Mert azért ez most itt szerintem sokan nem is ismerik Magyarországon, hogy mi ez a terem, itt most hol vagyunk. És közben szerintem az egyik legkomolyabb terem Magyarországon. Hány évet voltunk Turán? 4. Igen, 2010-ben nyitottuk Turán a termet, és akkor 13-ban elkezdtünk gondolkodni, hogy ezért csak kéne változtatni, el kéne, azért nagyon vidék, és eljöttünk a Medvefarmra. Unokaöcsi, eljöttünk a Medvefarmra, és beléptünk a városba, végigjöttünk autóval, és tetszett. Ez tetszik. Mondta, hogy nagyon csecsek. De tényleg ilyen kis takaros.
Igen. Szadán is a végén az ember, meg itt is jó a kilátás is, meg minden. Igen, és akkor elkezdtük nézegetni, hogy van-e Veresán konditerem. És nem volt nagy volumenű konditerem, és akkor... Sőt, még ismerős is mondta, mert az Attila, a Sósati oda járt hozzánk, igen. És az akkori párja mondta, hogy nincs ilyen hardcore terem. Ilyen fitness jellegű volt, de ahol keményen tudsz felhúzni, az olyan nem volt. És akkor így keveredtünk Veresre. Bérleményben. Igen, nem itt voltunk először. Nem. Béreltünk először csak az egyik felét, és akkor az évek során, meg a hónapok során tudtunk kinőttük, és akkor bővültünk folyamatosan, és akkor egyre több gép. És akkor 2019-ben megvettük ezt a telket az önkormányzattól, és akkor 2020-ban beütött a Covid. Az nagyon fájt, sok mindenkinek fájt. 8 hónapig kellett, hogy bezárva legyen az edzőterem. Ugye az a 8 hónap volt? 8 hónap volt novembertől, június valahogy így lehetett megnyitni. Ugye ott az a kiskapu volt, hogy sportolók, akik le vannak igazolva. Igen, nekem is volt akkor ilyen papírom. És akkor mindenki teniszezett, mindenki erőemelő volt, dárcozott, mert ahhoz orvosi papír sem kellett. Igen. És akkor ott mindenki hirtelen sportoló lett, és így tudtuk igazán átvészelni azt az időszakot, és 21-ben kezdtünk el tervezni, építkezni. 4 éve vagyunk itt. Igen, most június végén, június 27-én volt 4 éve, hogy átköltöztünk ide, és ez már a saját birodalmunk, ez már úgy van megtervezve, ahogy mi szerettük volna. Hát ez egy álom így az egész, szerintem minden gyórósnak, hogy ezt innen ugye nem is látszik, de ugye egyben van a lakrészletek is a teremmel, vagy hát nem egyben, hát hogy egy épületben van, és akkor csak egy ajtó választja el a lakrészlet teremtől, ez így szerintem sok mindenkinek egy álom, aki szereti a testépítést megedzeni. Meg úgy maga az egész terem is amúgy nem is nagyon van szerintem Magyarországon ilyen. Amerikában divatosabb ez inkább, hogy egy acélszerkezetes ilyen magas, nagy belmagasság, és akkor egy légtér, ez szerintem legideálisabb. Meg ott ilyen raktárépületek is vannak átalakítva, szoktam látni, hogy felengedik a olyan, mint egy ilyen nagy garázskapu, vagy nem tudom. Igen, vagy ahol Németországban is voltunk a Fibolat edzeni, ez a Evoland, az is egy ilyen régi raktárépület, és nagyon hangulatosan meg van csinálva, az ilyen betonelemek, meg minden, de nekem is ezt tetszik mindig, hogy szerintem sokkal hangulatosabb, mint az ilyen alacsonyabb termek. Igen, magas, fényes, nekünk nagyon dolgoztam ilyen pinceteremben is edzőként. Annak is megvan a feelingje, hát régen sokan ott kezdték régen szerintem. Igen, Asztóriába jártam én is, Asztória Fitnessbe jó sokáig, de... Levegő gyorsan elfogyott. Igen. És milyen így élni, hogy itt van egy ajtóra a konditerem, így el lehet választani a melót ugye normál élettől, vagy sikerül ez valamennyire? Szerintem igen, 99%-ban el lehet. Hát néha behaladszik, amikor csattan egy-egy súlylet dobják, de meg lehet szokni. Ja. Inkább azt mondom, hogy több az előnye, mint a hátránya. Jóval több. Igen, sokkal több. Mondjuk a nyitvatartás ide azért viszonylag limitált, már hogy nem nagyon limitált, de hogy nem éjjel-nappali. Nem. És akkor ezért vannak nyugodt órák, akár most is mondjuk 4 órától például ma már zárva vagyunk. Igen, hétvégén rövidített nyitvatartásban vagyunk. Nem tudom, hogy szeretnétek még valamit mondani róla, a kis gyermeketek, vagy a... Szeretjük. Igen. Szeretjük. Nekem a izében és a felkészülésben is ugye úgy volt, hogy égyomros kardió, és azzal soha nem volt gondom, mikor kijöttem, az mindig jó érzés volt belépni, de hiába üres, hiába van sötét, főleg így a készülés kezdetén, ilyen január-februárban, olyan mindig jó érzés volt ide bejönni. Jó, hiába kell kardiózni, ez az, de olyan jó volt, megírtam a kis. Ezért motivál bíjak ezek, mintha csak otthon kéne a kis szobába kardiózni egyet. Ó, igen. Kimentem oda előre. És mikor olyan volt, már néztem a napfelkeltét, ilyen romantikusban nyomtam. Igen, vadkacsákot az udvaron. Vadkacsák voltak az udvaron, igen. Verebek szedték össze a bogarakat eső után, hát ilyen kis romi dolgok. És ha ülne veletek szembe valaki, mint ők én, aki szeretne egy saját termet, akkor mit tanácsolnátok neki? Hát... mindenképpen vágjon bele. Megéri. Lehetőségeihez képest, igen, nézze meg azért a helyet, nézze meg, hogy hova nyitja, hogy
Hát most nem tudom, hogy az árak milyenek az építkezésben, de ott azért sok buktató van. Nekünk ott is. A terveket át kell nézni, a tűzvédelem miatt, ilyesmi. Igen, a belmagasság az azért jó, hogyha nagy, nem kell légcserélő, viszont kell, hogy legyen sok nyitható ablak, szerintem. Kell, hogy világos legyen. Hát nagyon meg kell nézni, hogy hova rakod, mint rakod, mert meg az is számít, hogy mennyi pénzed van szerintem, vagy hogy mit szeretnél vele. Az nem egy utolsó szempont. Az a legfontosabb, hogy mennyi pénzed van, igen. Nem biztos, hogy a legújabb csili-vili gépeket raknám bele. Mondjuk én mindig óvatosabb vagyok, én szeretem alulról felépíteni a dolgokat. Van, aki szeret úgy nyitni, hogy hitel, és akkor csillagvillog, 5 csillagos hozé, minden hiper-szuper benne, aztán 2-3 év múlva meg akarja nem biztos, hogy megtérül. Hogy igen. Hogy nem azt hozza, mint amire számított. Végül is, hogy ti neki, hogy csináltok egy próbát, hogy most az működik-e, akár itt Veresegyházon, és ha nem működött volna, akkor nem volt belefektetve azért a nagyon nagy összeg mondjuk az első terembe. Az elején nem. És akkor végül is így van egy ilyen proof of concept, hogy megnézitek, hogy működik-e, és ha működik, akkor lehet belefektetni még jobban. Igen, mi ott már úgy voltunk vele, hogy ha csak azok a vendégeink megmaradnak, akik ott voltak, és a sajátunkban vagyunk, nem így az ilyen bizonytalan helyzetben, hogy bármikor kiúszhatják alulad a széket, akkor már megérte. Hát amúgy komoly, hogy mennyi vendégetek van, mindig jövök, aztán még tele van a terem. Ahhoz képest, hogy a social media nem jól látlak titeket, vagy úgy bárhol, szóval ez... Nem is tudom, mi ez a social media. Szerintem, hogy tök szerencsés helyzetben vagytok ilyen szempontból, hogy olyan úgy megy ez a vállalkozás, hogy nem nagyon kell erőlködni hozzá online, aztán így. Hát azért még mindig vidék, azt mondom, hogy szájról szájra. Tehát, hogy oké, város, meg oké, közel van Pest, de még mindig azt mondom, hogy ez vidék. Hát meg azért van egy hangulat, aztán ti is itt vagytok a teremben, és akkor így én úgy látom, hogy szeretnek ide járni az emberek. Igen, mondjuk versenydiéta alatt kicsit diéta végén nem olyan a hangulat. Igen. Mikor lesz már vége a versenynek? Nem tetszel így nekem. Jaj, mondom. Igen. Voltak ilyenek, de... Igen. Hát nyilván azt én is meg szoktam kapni tőletek, mikor így versenyszezon van, hogy egyik másikodoktól, hogy azért vannak nehézségek, de ez vele jár. Vele. Aki azt mondja, hogy nincs, az hazudik. Igen. Meg azért, akit ugye a teljesítményfokozók is azért változtatnak az emberen, akármennyire is tudatos vele, meg akármennyire is jól tudja kezelni, akkor is azért érzi a hatásait. Igen. Mondjuk szerintem azért általában toleránsak voltak itt az emberek, így észrevették, hogy most nem olyan paszban vagyunk. Igen, sokan mondták utána, hogy úgy láttam, hogy most nem volt kedved 1-2 hete beszélgetni, akkor nem baj, ott hagytalak, tudom, hogy éhesek vagytok. És akkor, amikor már így most minden visszarendeződött, akkor így jön. Úgy igen, az érdekes, hogy mindenki azt hiszi, hogy legalábbis sokan, hogy ez a kaja miatt van. De nekem legalábbis az alvás miatt volt. Igen, te nagyon rosszul aludtál. Hát még az egész kimerültség úgy ráteszi. Igen, másképp fárad az ember olyankor. És akkor mégis ezzel együtt azért működik nálatok a család is, meg van egy gyereketek is. Hogy lehet összeegyeztetni ezt a sok mindent egybe? Tényleg a gyerek. Van egy másik gyerek is a konditermen kívül. Igen. Szóval azért tényleg működik a vállalkozás is egyben, az edzés is, a versenyzés szintjén, és akkor úgy látom, hogy viszonylag azért balanszban a családdal, hogy lehet ezt megoldani. Igen, teljesen. Hát így az időket összeegyeztetjük. Van egy ilyen jól bejáratódott ütemünk, én kelek, nyitok, utána jön ki Lívia, én bemegyek, megcsinálom a reggelimet, elviszem Boldizsát suliba, addig Lívia van a pultban, visszajövök, akkor felváltva tudjuk csinálni, amit csinálni kell. Mondjuk nálam sokszor volt a diéta alatt, hogy lefeküdtem egy fél órára. Igen. Nem mindig tudtam aludni, sőt sokszor nem, de így a feelingnek jó volt, hogy most pihentem egy fél órát, és akkor 10-kor jön a váltás, ugye a recepcióra, mi olyankor szoktunk általában edzeni, és 4-kor állunk vissza a melóba.
közben kaja, ez az amaz. Elmegyünk Boldiért. Én elmegyek Boldiért, általában elviszem ide-oda, te meg mész érte. Igen. És már az edzések is úgy vannak beállítva, hogy én se tartok már személyi edzést, csak egy barátomnak, ő meg hát vagy itthon van, vagy nincs itthon, és hát ilyen fele-fele kb. Végül is Frankikének, nem? Igen. Sokat van külföldön, és mikor itthon van, akkor is szerencsére ő annyira rugalmas, hogy be tudjuk állítani úgy az edzést, hogy Lívia pontként tudjon lenni a pultban. És akkor a hétköznapok így vannak, én szoktam zárni, 8-kor még bemegyek kajázni, akkor kint van Lívia, aztán cserélünk, ő fekteti, megintézi Boldizsert, én meg zárok, és akkor fél 10-kor zárunk, és hát ilyen 10-11-kor már alvás. Igen. Utána jön a szexparti, meg ilyesmi, de hát arról itt nem beszélünk. Ennyi, azt most itt... Azt megbeszéltük, hogy ezt nem beszélünk. Azt már külön megbeszéltük, igen. Igen. Ja, de akkor azért viszont szigorúan tartjátok a menetrendet. Muszáj. Igen. Meg hogy az én időt, azt valahogy, vagy a saját magatokra fordított időt, vagy egymásra fordított időt, azt meg ugye így akkor elszeparáljátok. Igen, és ez így, hát szerintem kényelmes is, ez így, ahogy beállt. Teljesen jó. Annyi még, hogy pénteken csak délelőtt vagyunk már, délután, hogyha el tudjuk intézni, meg az záráskor már alkalmazott van a pultban, meg hétvégén is. Igen, ilyenkor szoktam tapasztalni, hogy azért jobban ráértek. Ja. Hát azért kell ezt, de nem lehet ezt minden nap csinálni. Nem. Ennyit megér az alkalmazott. Igen. Kell a pihi, igen. Muszáj. Kikapcs. Muszáj, nehéz. Mondtad, hogy visztek edzésre a gyereket, hogy szívetek szerint mit szólnátok, hogyha a gyereketek testépítő akarna lenni? Hogy támogatnátok, vagy nem annyira? Szerintem ezt nem ilyen fiatalon döntik el amúgy. Hát de mi támogatnám mindenképpen egészséges határig. Tehát, egy jó coach van, akire már rá tudnánk bízni, ugye? Igen. Ja. Amúgy igen, én szeretném, tehát muszáj neki edzeni most is, kétféle edzéstípusa van, úszik is, és Muay Thai-ra is jár, de ha eléri korban azt, és azt mondja, hogy anya, apa, szeretném ezt csinálni, akkor én úgy gondolom, hogy teljes merszélességgel mind a ketten mögé fogunk állni, és mind a ketten fogjuk segíteni és edzeni. Csak valami jó termet kell találni neki. Igen, meg egy jó edzőt. Edző már van, most nyaltam be neki. Termet meg csak találunk valahol. Hát valamit majd busszal átjár valahol. Tehát igen, amíg lehet, addig naturál vonalon szeretném. Erre szoktam kíváncsi lenni, mert azért, ugye így, hogy benne van az ember, azért látja ugye a pozitív meg a negatív oldalát is ennek a sportnak. Aztán igen, de ugye akkor inkább az is lehet egy jó megközelítés, hogy az ember ugye inkább felügyeli jobban, meg akkor próbálja helyes úton tartani a testépítésen belül is, és akkor inkább meg lehet óvni a problémáktól. Én azt mondom, hogy most sokkal humánusabb, mint volt 20 éve. Sokkal mindenben humánusabb. És mire ő oda kerül, még annyit fog fejlődni szerintem. Igen. Tehát magában az edzés típusban is, az edzésben is, az étkezésben, és a versenyfelkészülésben. Itt beszéljünk a naturálvonalról, vagy beszélhetünk a teljesítményfokozókról, sokkal-sokkal humánusabb. Igen, hát arra nem is beszéltem, hogy én még ugye középiskolában téged néztelek a BBTV-ben. Azt nem most volt, úgyhogy én ugye nagy rajongó voltam régen is a testépítés iránt, és akkor úgy megnéztem az összes részét a BBTV-nek akkor még. És akkor ezzel kapcsolatban felismerült akkor a kérdés most, hogy mondtad, hogy akkor mennyibe változott a testépítés ahhoz képest, hogy akkor csináltátok, meg ahhoz képest, amit most csináljuk. Ég és a föld. A táplálkozás része az egész is sokat változott. Most hát van, aki ragaszkodik az idézőjelben mondó old school módszerekhez, van, aki nyitottabb az új módszerre. Én azt mondom, ebből a szempontból ki mit csinál szívesebben, az a jobb, mert akkor jó szerintem, hogyha szívesen csinálod. Viszont a kaja nekem, én azt mondtam is itt mindenkinek, akivel beszélgettem, a pultban megkérdezték, hogy milyen, meg hogy, meg miért, és mondtam, hogy annyira jó ez a kaja, jó, mikor már a végén vagyok, akkor már
De a kaja akkor is jó, csak engem az agyam becsap egy kicsit, de annyira jó az a kaja, hogy ez szerintem ilyen 90%-ban 365 napjában az évnek tartható. Mégis tartjátok is. Ja. Igen. Tehát igen. Teljesen más. Hát emlékszem régen 20 éve, amikor mentünk színpadra, úristen, már csak szerdán ennyi deci vizet, csütörtökön ennyit, só teljesen megvonva, és akkor már mire odaértél, hogy szombat verseny, akkor már meg voltál halva, mert már pénteken nem ittál. De előtte is csak ilyen 5 deci, meg 3 deci, és most meg verseny előtti nap én személy szerint 1,75 liter vizet megiszok. Tehát, régen ez elég extrémnek hangzott volna. Igen. Régen, én az első Superbodymon, mikor indultam, akkor még nem is kerültem be döntőbe se, ez 2004-ben volt. Az nem, és az nem most volt. Ja. Kupcsik Lacit kérdeztem, hogy mivel töltsek. Hát azt mondja, valami könnyű kaja, amit szívesen megeszel, és könnyen megemészted. Hát mondom, mit eszek szívesen? És akkor néztek az emberek, volt egy ekkora nagy ilyen műanyagtálam, tele volt főtt virslivel, meg trapista sajttal, meg mustárral. És akkor így toltam a virslit, meg a trapista sajtot. És ott néztek ott az emberek, hogy ez normális. Hát szerintem 3-4-et tudtam megenni ott akkor volt valami, amilóridoztam, és azt hiszem... Az egy folyadék nélkül kellemes. Nem csúszott. Mondom, miért nem esik jól? Hát só volt benne amúgy. Só az volt benne, só az volt. Zsír is. A trapistában. Úgyhogy ahhoz képest sokat változott, igen. Nagyon sokat. Virslis töltéshez. Mondjuk az, hogy aki azt akkor kibírta, most ahhoz képest ez easy, könnyű fokozat. Amúgy igen. Tényleg. Ha úgy kéne csinálni, én mondtam is mindenkinek, én nem tudnám. De most ez a kaja, ez nagyon jó. Hát meg ugye annyiból jobb, hogy nem az van, hogy verseny után akkor szétesik az ember és elhízik, hanem igazából ugyanazt csináltak tovább, csak kicsit többet esztek. És akkor igen. Most azért azt látom, hogy már mióta velem, vagy hát most nem úgy akartam kihozni, hogy velem dolgoztad, de hogy mióta ismertiteket, formában vagytok egész évben. Egy kis víztartáson meg azon kívül. Igyekszünk, igen. De azért ez sokkal egészségesebb így. Gondolom a régi versenyek után nem így nézett ki a forma 2 hónappal. Hát én nem tudtam bekötni, felvenni nem tudtam a cipőmet, a sportcipőmet a lábamra, annyira vizes volt. Igen. Meg is ijedtünk ott, hogy mi van, Vesztőben voltam a koleszban. Vérnyomás szerencsére nem volt megmérve, úgyhogy nem aggódtunk miatta. Nem mértünk, vércukrot se, vérnyomás sem. Nem kell aggódni miatta. Ami viszont talán nem biztos, hogy pozitívum, nem tudom, hogy ezt hogy gondoljátok, hogy akkor nem volt social media, meg ilyesmi. Nem tudom, hogy abból a szempontból könnyebb volt-e, vagy jobb volt-e készülni, vagy edzeni esetleg, vagy lejönni edzeni, és akkor nem volt senki, aki videózzon, meg kamerázzon. Nem tudom, hogy ez mennyire zavaró most, vagy mennyire volt az, hogyha visszagondolok, mennyire volt kellemesebb úgy az egész sport, vagy úgy nagyobb feelingje volt. Mi most se nagyon kamerázzuk magunkat. Ti szerencsére tudom, hogy irigyelek is egyébként benneteket, hogy ti megéltek social media nélkül. Nekem ugye valamennyire kötelező ezzel foglalkozni, pedig nem annyira szeretem. Bár azért kezdem meg szeretni így, hogy jövök bele mondjuk úgy, vagy minél többet csinálom, annál jobban amúgy nem is annyira esik nehezemre, de hogyha én megtehetném, akkor valószínűleg én soha többet nem szerepelnék sehol a social médián, és arra irigyelek titeket, hogy nektek olyan az egész üzlet, hogy igazából megtehetnétek, hogy soha többet nem szerepeltek sehol. Pedig amúgy a jó tartalmakra szerintem szükség van. Én legalábbis sok abból indulok ki, mert én szeretem nézni ezeket mostanában. Főzés közben, kardió közben, kaja, ez az amaz. Akkor azért van pozitív oldal. Közben is hallgattam. Most a Johnnynak meg Ricsinek az edzését, toltam a hajamat, és őket hallgattam, nyögnek meg. Kiabálás nem volt, de... Ja, egyébként ilyen szempontból lehet, hogy akkor így pozitívan is hozzáállni. Szerintem jó, ha van jó, az nem jó, hogyha rá van kattanva az ember, és csak ezeket nézi, mert hát ilyen belefutok olyan fura tartalmakba is, hogy nem értem, hogy miről beszél az illető, és igen, kicsit lehet, hogy fel van hígulva, de szerintem ki lehet szűrni. Vannak jó minőségű tartalmak. Igen. Az meg mondjuk jó lehet, hogy valakinek akár olyan szempontból is, hogy nem biztos, hogy körülveszik megfelelő emberek, és akkor online meg ugye megtalálja igazából idézőjelesen a társaságát, hogy akkor nem beszélget ilyen emberekkel, de mégis ugye olyan emberekkel van kapcsolatban, ha csak videókon meg podcasteken keresztül is, akik azért pozitív befolyást gyakorolnak rá. Ja. Amúgy ez egy olyan dolog is szerintem, hogy
manapság, hogyha hát csúnyán fogalmazva nem kíváncsi rád senki, van, mit tudom én, 4-5 követőd, mindegy, vagy azt se tudja senki, hogy ki vagy, de te szeretsz edzeni, meg foglalkozol ezzel, és úgy érzed, hogy ezt meg kell osztanod a világgal, németül, angolul, magyarul, mindegy, veszel egy kamerát, felveszed az edzésedet, feltöltöd YouTube-ra, Instára, TikTokra, mit tudom én. Régen, hogy bekörüljél egy újságba mondjuk, régen voltak újságok, magazinok, bocsánat, nem újságok, magazinok, egy fitmessző vagy ilyesmi, ahhoz le kellett valamit tenni az asztalra. Akár, hogy egy versenyről 2-3 fotó megjelenjen rólad, és akkor megemlítsenek, hogy te ott 3.-4. helyezett legyél, akár, hogy egy teljes oldalas vagy 2 oldalas riportot csináljanak rólad, amit előtte megelőzött egy fotózás, akár műtermi, akár edzőteremben, az szerintem annak ott volt értéke, volt súlya. Lehet, hogy ez egy kicsit felhígult, és ez lehet jó is, meg nem is jó. Hát csak kicsit el lett szeparálva, hogy az eredménye attól, hogy kinek mennyi nézettsége van, vagy... Amúgy igen. Ugye akkor akár meg lehetett élni, tehát hogy nem lehetett akárkinek ebből megélnie, viszont aki meg versenyzett, az megélt belőle. Most meg mondjuk nem elég a versenyzés hozzá, mert igazából nem attól függ a követőszám, meg a szponzoráció. Igen, meg a szponzorok is megkövetelik, hogy valamit rakjál, valamit csináljál, és akkor hát vannak olyanok, hogy leülsz vából nyomni, és lerakod a fehérjét magad elé, és akkor ez egy promóció. Igen, bár ez talán már egyre kevésbé jellemző. Igen, és azért viszonylag jó minőségűek már a contentek, tehát elvárják azért, hogyha komoly szponzorációt akar az ember kapni, akkor ott el van várva, hogy azért komolyabb tartalmat is gyártson. Vannak már főzős műsorok, igen. Ez az amaz, igen. Az még szintén hasznos lehet, ugye? Igen. Azért kajaötletek, meg minden, az mindenkinek hasznos tud lenni, úgyhogy... Főleg diéta alatt, igen. Igen. Sőt, nem csak diéta alatt. Igen. Mert most például elmentek a Lajosék Csontosék nyaralni, és akkor Lali felrakta, hogy nyarás törökben voltak, azt hiszem, ott azért a habzsidős is szokott lenni. All you can eat, meg és felrakta, hogy lehet itt is normálisan kajálni, és rakott ki képeket, meg videókat, hogy igen, a napi ezt meg ezt. Aha. Úgyhogy ez is például hasznos szerintem. Ja. És azt nem tudom, hogy látjátok, én úgy látom, hogy mostani formán, most kint van egyébként, pont itt nem látszik a felvételen, de kint van ugye a régi versenyformátok itt a falon, és annak ellenére, hogy azért egy pár év eltelt, nem lehetetek fiatalabbak. A forma... 2008-as képek. Igen, hát azért ez nem most volt, hogy tehát ahhoz képest, hogy idő eltelt, és elvileg ugye sokan úgy állnak hozzá, hogy 30-40 után már az embernek ugye vége van. Ehhez képest most sokkal jobb formát hoztatok a versenyeken, mint akár akkor. Hogy miben látjátok ezt igazából, hogy igazából hiába vagytok akár 40 fölött már jóval. Közel. Mégis igazából a csúcson vagytok szerintem fizikálisan. Szerintem az izomérettség, most olyan elcsépelt agyizom kapcsolat. Igen. Szerintem sokkal tudatosabban edz az ember 40 fölött, mint fiatalon. Sokkal többet kell beletenni. Sokkal többet kell beletenni. Én nőként tudom, ugye én nekem ez a hajlító popsi, ez a gyenge pontom, hogy nem lóghat a seggem. Nyilván ezért rengeteget kell beletennem, nem elég a heti 2 lábedzés, hanem felsőtesteknél is mindig van popsi gyakorlat. Elég keményen megzúzom, hát szerintem látszik is az összehasonlítós fotókon. Tehát amíg egy 20 évesnek elég, hogy 3-at hátra lendít a lábával, 5 kilóval, az nekem közel 50 évesen nem lesz elég. Tehát sokkal többet kell beletennem, mint egy fiatalnak. Nálunk már a gravitáció dolgozik, a bőr csak megnyúlik, csak nem úgy néz ki, ahogy 21-2 évesen. Viszont ami az előny a korral, az tényleg az izomérettség, a sűrűség, a tömege, a formája sokkal szebb, mint a fiataloké. Nyilván ugye ez az a 28-30 év, amit végig toltunk. Van egy pár év rutin az edzésben. Igen, tehát azért 28-30 éve edzünk mind a ketten.
Nekem annyi maradt ki, hogy a szüléskor, mert hogy szülésig végig edzettem, de már a császár után egy héttel kardióztam, és ha voltak ilyen esztétikai műtétek, az a időintervallum, amit ki kellett, hogy hagyjak. Vagy éppen volt egy életmentő műtét. De ott is már, ahogy lehetett, toltam. Neked meg semmi, nem? Én gondolkoztam ezzel, igen, én magamhoz képest mindig keményen próbáltam edzeni, úgyhogy idézőjelben bukásig, ma ezt mindenkinek mást jelent, de meg mindig örömmel edzettem, tehát nem volt olyan, hogy nyűg volt az edzés, hogy nem tudom, és nem is nagyon hagytunk ki edzést szerintem. Max, amikor volt valami kis sérülésem, vagy ilyesmi. Hát neked is a hátadon, amikor kivették a zsírcsomót, meg most a ginódat, ahogy igen, kivették. Tehát kb. ennyi volt a szünet, és nem tudom, hogy talán ami most nekem egy pici lendületet adott, az az, hogy változtattam az edzésmódszeren. Sok mindent kipróbáltam régen, lassú negatív, lassú pozitív, különféle technikát, FST7, HST-ztem is, és a push-pull-leget is próbáltam régen, csak rosszul. És mikor most veled is elkezdtük a munkát, akkor is mondtam, hogy maradnék ebben a hétfőtől péntekig felosztásban. Úgy is kezdtük. Aha. Igen. Mondtad, hogy semmi gond, úgy lett összeállítva az edzésprogram. Szerintem egy hónapot, vagy másfél aztán hónapot egyszer mondtad, hogy hát akkor mégis megpróbálnám. Igen, kipróbálom, ja. És leérted az edzéstervet, és akkor így fel is mondtam a szemöldökömet, hogy 2 sorozat, nem már. És meg a nagyobb pihenők, és nekem ez szerintem rádobott egy lapáttal most. Amúgy ami különbség a régi formámhoz képest, szerintem, és az eredményhez még hozzájárult, így az edzésen kívül, szerintem az okosabb tápkieg meg kémia, tápkiegben a vitamint is beleértem, meg a jobb minőségű kaja. Biztos. Szerintem az nagyon sokat jelent. Hogy többféle és tényleg minőségi táplálék. Hát meg azért most már végre sikerült úgy, hogy beszáradni. Régen nem voltatok nagyon szárazak, hogy néztem a formákat. Igen. Mondjuk ez simán köszönhető, akár annak is szerintem, hogy egyszerűen hosszabb ideig diétáztunk. Igen, de az is annak köszönhető szerintem, hogy könnyebb ezt a diétát. Bírható valamennyire, igen. Ja. Így hogy mondtál egy dolgot, a bőrfeszességet. Nálad azért ezt befolyásolta negatívan egy jó nagy fogyás is. Majdnem 40 kiló. És akkor kezdjük annak, hogy miért híztál el, meg hogy jött ez a probléma. Ott voltak egészségügyi problémák, azt tudom, igen. Hormonális, meg mindenféle hát bajok. 2009-ben lett egy májruptúrám. Nem tudtunk róla, hogy hormonális eredetű májdaganataim vannak, és beütöttem az oldalamat, és ott lett egy májruptúrám. Ott életmentő műtét, mesterséges kómába tartottak, majd abból felépültem, és elkezdtem hízni. Nem ettem sokat, és mégiscsak híztam, és akkor zsúb 25 kiló. És akkor úgy elkezdtünk gondolkodni, hogy hát meg kéne csak azt a pajzsmirigyet nézetni. Ugye hepatológushoz kellett járnom elég sűrűn, és akkor mondtam a hepatológusnak, hogy pajzsmirigy, nézzük már meg. Nem, hát minek, hát szép így maga is. Jó, hát mondom, jó, szerintem nem egy csatornán vagyunk. És akkor megnéztük a TSH-t, ugye annyira nagyon nem tudom most azóta, hogy változtak, mert én saját magamat koordinálom. És akkor 10 fölött volt. Azonnal jöjjön vissza, azonnal tiroxin. Nem annyira optimális. Ja. Igen. És hiába szedtem a gyógyszert, hiába figyeltem oda a kajára, tényleg lesz ilyen megmondhatója, akkor is dekáztam a zöldséget, és csak híztam. Egyszerűen nem sikerült lefogyni, és akkor gyógyszereket váltottam, eljutottunk a Sintroxinig, az ugye most a legjobb elviekben, mert 24 órán keresztül. Sok mindenkinek hiába ugyanaz a dózis, jobban felszívódik. Igen, mert elvileg 24 órán keresztül adagol folyamatosan, tehát itt azért beveszem reggel, mert nem az van, mint a sima T4-nél, hogy várni kell fél órát, és akkor nem ehetsz, nem ihatsz. Elviekben ehetsz, ihatsz rögtön, mert hogy folyamatosan szívódik ez a gyógyszer.
Hát aztán beköszöntött a kor is, premenopauza, ugye elkezdtük együtt hormonpótlást, igen. Hormont pótolni, és én nekem ott minden. Tehát én azt merem mondani, hogy én nekem itt a hormonpótlás, premenopauza, szerintem az lökte át ezt az egész pajzsmirigyet, tehát hogy én nekem ez pozitív, és egyszer csak le tudtam fogyni. Ja, hát ezt úgy is gondolom, hogy ezt legtöbbek valószínűleg jobban járnak vele, hogyha ugye a hormonpótlás csak annyit jelent, hogy normális szintre beállítjuk a hormonokat, igen. Tehát nem kokszolásról beszélünk itt, nem. Meg itt csak a női hormonokról. Progeszteronról beszélünk, ja. Igen. Hogyha engedélyezek, akkor megmutatom majd a before képeket, azért ez a plusz 40 kilós, az brutál volt. Igen. Ja. 5 óra. Meddig csipog? Eddig csak. Nem baj. Most zárt a terem egyébként? Vagy? Nem, minden órában. Ja, csak óránként csipog. Ja. Szóval ez a nagy fogyás, és akkor a nagy fogyással kapcsolatban ugye tipikus probléma szokott lenni, tehát nálam is sok ilyen konzultáció van emberekkel, hogy ugye hiába fogynak le, nem néznek jól, mert nagyon lóg ugye az egész bőrük, és akkor ezt nagyon sokan csak sebészeti úton tudják helyrehozatni. Neked viszont nagyon jó helyre jöttem úgy. Ugye jártál mindenféle kezelésekre, ilyen rádiófrekvenciás, akkor mondd nagyjából, hogy ez hogy volt, mert én is tudom pontosan, hogy azért tehát 40 kilós fogyáshoz képest full feszes a bőröd igazából. Igen, nyilván egy része genetika is, hála Isten, lekopogjuk. De nagyon sokat olvastam, utána beszéltünk is sokat róla, jó, próbált ki, és akkor ez a rádiófrekvenciás kezelés tűnt annak, hogy ezt mondták a legjobbnak a bőrfeszesítésre, és akkor elmentem egy szalomba, ott mondták, hogy egészítsük ki ez az LPG-vel, tehát hogy a kettőt együtt, és 2 hét alkalmas, hetente egyszer mentem LPG, utána volt egy fél órás rádiófrekvenciás kezelés, és ebből 2 ilyen kis etapot csináltam, 2-szer csináltam, egy nyári szezon volt, és egy őszi szezon, és még a szalomban a kezelőhölgy is mondta, hogy ha nem ő csinálja, akkor ezt nem hiszi el, hogy ilyen szinten, a 3. kezelés után ilyen szinten a bőr regenerál. Hát én is ugye a check-in képeken ugye láttalak, és akkor néztem, mondom, mi történt itt. Igen. Milyen kezelésen voltál, mert ahhoz képest, hogy tényleg drasztikusan változott, nagyon gyorsan. Igen. A második kezelés sorozatra már az LPG-t nem tudtuk csinálni, mert ott már nem volt rajtam egy deka zsír sem, és akkor ott maradt a fél órás rádiófrekvenciás, de én mondtam, hogy a legerősebbre rakjad hőfokba, nem baj, ha picit megég a bőröm, toljuk. És így. De most megint szeretnék majd elmenni, mert hála Istennek messze nyitott egy szalon, és most szeretnék menni most egy kis más testrésszel. A fiúknak erre vasalás helyett is. Az igen, helyre. Tehát, hogyha nagyon rájtos, roncos, rotos, lopos, bozontos. Tehát én azt tudom ajánlani a lányoknak, hogy egy sebészeti beavatkozás előtt mindenféleképpen ezt próbálják meg. Fiúknak is jó, nem? Aki hirtelen fogyott. Hát, hogy ugyanúgy tud lógni a bőre fiúknak is. Igen, mindenkinek jó, de én azt mondom, mielőtt kés alá fekszenek, ennél több is veszik a Dunába. Megér kipróbálni. Amúgy ez fájdalommentes. Ja. Hát ez fájdalommentes, ja. Meg nincsen ugye gyógyulási idő, meg kockázat nagyon, meg semmi. Most ez úgy hangzik, mint a reklám lenne, de én ugye inkább azért örülök ennek, hogy ezt rajtad láttam, mert valószínűleg nem javasoltam volna senkinek, vagy nem tudom. Tehát én általában szkeptikus vagyok az ilyesmikkel kapcsolatban. És tök jó, hogy rajtad meg láttam egy a konkrét eredményét, mert így akkor merem ajánlani bátran bárkinek. Hát én is pont ajánlottam itt egy lánynak, nagyon lefogyott, hogy próbálja ki, mielőtt elmegy sebészhez, mert hogyha csak 50%-át visszahúzza az első, a második meg a maradékot, tehát nem mindegy, mert tényleg nincs gyógyulási idő, befutsz, megcsinálják egy 40 perc az egész, és mész tovább a dolgodra, ha működik, akkor meg tök jó, mert nem milliókat fizetsz a plastikára, hanem kipróbáltad, és mit tudom, 120 000-ben megáll egy kezelés. Hát most ott a before after képeiddel sok ilyen kezelést el lehetne adni amúgy. Már hogy a fogyás előtt, meg utána most, ahogy kinézel, az tényleg elképesztő. Tehát most azért ahhoz képest a forma olyan, hogy profi mezőnyben is megállja a helyét, olyan száraz, meg olyan vékony a bőröd. Tehát azért ennél szerényebb célokat szoktak az emberek kitűzni, és még azt sem nagyon tudják elérni, úgyhogy ahhoz képest ez tényleg így nem rossz. És mik a céljatok most még a testépítésen belül?
Hát most az őszi szezont azt megpihenjük egy picit, és tavaszra. De munkával pihenjük meg. Hát nyilván nem úgy, hogy most nem fogunk edzeni, meg a kajába elengedjük magunkat, hanem nem készülünk versenyre, hanem építkezni szeretnénk. Hiányosságokat javítani picit. Javítani, igen. Én a széles hátizomra szeretnék nagyobb hangsúlyt. Hát abból is sose elég. Igen, mivel sajnos genetikailag a derekam vastag, ezért optikailag avval tudunk csalni, hogy megszélesítjük ott a széles hátizmot. Hát meg én azt mondom, hogy egy nőnek a segghajlító az bármikor, abból bármilyen mennyiség feszítő. Tehát lehet építkezni, szeretnénk javítani dolgokon. Igen. Én Albániába készülök. Ami egyébként majd Angliában lesz, Albán arénában. Én Albániában megyek akkor is. Igen, ezt jó megbeszéltük, hogy megyünk Albániába versenyre. Aztán kiderült, hogy az nem Albánia, Londonban az Albán Arena. Úgyhogy Londonba megyünk a PCA Masters-re. Április 18. Április 18. Ez az első dátum. De akkor lényeg az, hogy mindig vannak azért ambíciók. Igen. És mi tud ilyenkor motiválni még a versenyzésre, meg hogy minél jobb formát hozzatok még mindig? Engem az motivál, hogy ez ilyen jó érzés végül is. Maga a folyamat, nem a verseny? Maga a folyamat, hát a verseny is az van, hogy én a versenyen már tök jól szoktam érezni magam. Ott barátkozunk, bratizunk. Régen az erőemelő versenyeken éreztem ezt, hogy ott tök jó társaság jön össze. De itt is, hogyha, ugye ez ilyen csöves tábor, mert itt fekszünk a földön, ott fekszünk a földön, de akihez eddig odafeküdtünk, idézőjelben, értsd jól, úgy mindenkivel így tök jól összebratyiztunk, és ez jó érzés. Amikor melegítünk fönt, a színpad előtt, ott se feszült a hangulat, legalábbis nálunk a Mastersban, ott is dicsérjük egymást, őszintén dicsérjük, tehát nem azt mondom, hogy te rakásszal, vagy téged legyőzlek, hú, nagyon jó a forma, bátya, tök jó. Tehát nem ez van, hanem tényleg dicsérjük egymást, tiszteljük egymást, mint versenytárs, és ez is őszintén jön, örülünk egymás sikerének. Engem, amikor a Lacus legyőzött, tök örültem neki, mert nem csak azért, mert egy csapatban vagyunk, hanem régóta is ismerjük egymást, és nem tudom, valahogy nekem is jó érzés volt. Ez az egyik. A másik meg az, hogy a mostani szezonban voltak nehézségek, de a végén, mikor ezt ki tudtuk javítani kb. egy hét alatt, mert mindig volt valami. A végén nekem voltak ilyen félrekekszezések. Volt egy kis megingás. Igen. Az a hosszú készülés miatt volt már, de az elején a fő versenyek előtt. Nem tudom, nekem az ilyen jól esett utána, olyan jó volt, hogy úgy tudunk színpadra állni, hogy mindent megtettünk. És valahogy mindig volt egy pici fejlődés, nekem azt tetszett. Nekem az jó volt. Nekem ez motivál, nem tudom. Engem minden. Belenézek a tükörbe, és úristen, honnan indultam, és hova jutottam. Az is, igen, az is jó. Ezt ne legyünk álszentek. Szeretnénk jól kinézni. Igen. Meg minél jobb formában lenni. Hát azért igen, a 2-3 XL-es ruhából belefogyni egy XS-esbe, azért az szerintem minden. Ja, van, hogy a gyerekkel közös ruhát hordanak. Igen. Versenyfelkészülés alatt közös nadrágba el. A gyerek a kéttel velünk az. Igen. Igen, nyilván azért kezdtünk bele az egész sportba, szerintem valamennyire mindannyian, mert szeretünk jó formában lenni meg. Ja. Hát mondjuk ki már el se tudnánk képzelni edzés nélkül az életet. Mert ugye most a verseny után elmentünk nyaralni, biztos, hogy egy hétig nem veszek súlyt a kezembe. Na jó, azért kétszer átmozgatózunk. Na jó, kétszer átmozgató, hát abból 6 edzés lett. Hát Mert jól esett, mert kell. Igen, jó volt. Mi nem szoktunk soha együtt edzeni egyébként. Régen, amikor összejöttünk, akkor volt, hogy együtt edzettünk, de nem edzünk együtt, de egymás mellett edzünk. Az is jó. Igen. Hát mások a célok az edzésben nyilván. Igen. Más gyakorlatok kellenek. Igen. Más súlyokat dolgoztok, úgy, ahogy igen. De én nagyobbal, igen. Kicsit erősebb, vagy igen. Hát én ilyen popóra szoktam főleg sokat edzeni, meg ilyesmi. Jó. Még amit én fontosra tartok nagyon nálatok, meg amiért amúgy is tisztelek titeket, hogy
azt látom rajtatok, hogy attól függetlenül, hogy sikeresek vagytok, valahogy jó emberek is vagytok mellé, és mindenkivel segítőkészek vagytok, meg kedvesek. Tehát nagy átlagban inkább nem ezt látom, hanem azt látom, hogy úgy lesz sok ember akár úgy lép előre, hogy másokon mondjuk úgy átgázol, vagy hogy másokat kihasznál. Nálatok meg pont az ellenkezőt látom, hogy ti valahogy nektek azért, hogy segítek a többi embert, meg mindenkivel tök nyitottak vagytok, meg segítőkészek. És vagy azt látom, hogy nektek ez még így szerintem segített is, vagy nem tudom, hogy álltok ehhez. Miért vagytok ennyire jó emberek, hogyha lehet ilyet kérdezni? Tudom. Szerintem ez ilyen vele hozott, vele született. Én ezen nem gondolkoztam, hogy... Én valószínűleg ezt nem veszitek magatokon észre, nekem ez kívülről Nem. furcsa volt, mert így nem ez van szokva az ember, főleg a testépítés közegében szerintem. Nálunk ez így jön. És olyan kivételeknek látlak titeket ebbe. Ja. Nekem azt mondta anyukám, légy jó, mintha Ja, az más. Ez más. De Nem tudom, én ezen nem gondolkoztam, hogy nem tudom. De én legalábbis Boldizsárnak is azt szoktam mondani, mikor így mondja, hogy ezen bosszút áll, meg azon bosszút áll, mert nem adta oda a labdát, vagy ilyen potom hülyeségek, hogy mindenkivel úgy kell viselkedni, ahogy szeretnéd, hogy veled viselkedjenek. Szerintem ez ilyen alapdolog kéne, hogy legyen az embereknél valahogy. Jó, amikor van a diéta, akkor van, hogy nem vagyok annyira kedves. Tehát akkor így... Igen. Most apádat hagyod, mert apád ki van. Igen. Apád állapotban van. Igen. Az más, mint... Igen, mert hogy van férfi nátha, és van férfi diéta. Igen. De. Az keményebb a férfi diéta. Igen. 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 Akkor nem olyan bonyolult dolog, ez csak hozzáállás kérdései, akkor úgy viselkedj a másik emberre, ahogy vele szeretne, hogy viselkedni. Szerintem Igen. Igen. Ja. És akkor utolsó kérdés csak, hogy mit jelent számodokra a siker? Ezt meg se gondolkodtunk. Nem is kellett volna, azóta lényeg, hogy ne gondolkodjatok rajta. Ja. Siker? Hát most nem tudom, mi a siker? Én már valahogy azt látom rajtatok, hogy ez az egész, hogy így összeállt, ez már azért el is sikeresnek mondható. Már úgy nem üzletileg, hanem úgy minden szempontból, hogy vagytok. Ezen így nem gondolkoztunk, de nemrég beszélgettünk azon, hogy Igen. ha minden így lenne, akkor így Most maradna, ha most állítanám meg az megállítanád az időt úgy, hogy ebben a tempóban folyjon tovább minden, ebben a Ez most lenne. pillanatban, akkor ez ilyen jó pillanat lenne, igen. Igen. Erről Hogyha ez az állapot lenne nemrég végig. beszéltünk pont, hogyha megállíthatnám az időt, akkor én azt mondom, hogy most. Nem 20 évesen, nem 25 évesen, nem 30 évesen, hanem most 49 évesen. Azért ez egy tök jó dolog szerintem, mert lehet, hogy valaki mondjuk ezt nézi, mondjuk 30 évesen és épp egy tök rossz állapotban, akkor nem arra gondol, hogy mondjuk az életének már úgyis vége van, már mindegy neki, hanem ti is igazából majdnem akkor házasodtatok még csak össze. 33 voltam. Aha. Én 30 évesen váltam el, és 33 voltam. Úgyhogy azért még tud nagyot fordulni az embernek az élete. Mert 3 évvel vagyok idős. És nem is magától fordul az élet, hanem igazából ti alakítottátok úgy, hogy ilyen legyen. Amúgy igen, mert nagyon érdekes, mert amikor én férnél voltam, neki is volt élettársa, és Óbudán laktunk mind a ketten, egymás melletti háztömbben, és soha nem találkoztunk. A teremben láttam, vagy kétszer szerintem. Én nem is láttalak, mert hogy már akkor is ilyen bedugtam a fülemet, és Igen, olyan volt. antiszociális. Hogy... Hát én néztem, hogy ki ez a Ez a csajnak nincs esélyed. Ez a túl magabiztos versenyző. De igen, emlékszek a szetre is, amiben nyomta az edzést. Ja, igen, ilyenekre de ez is csak később derült ki. Jó, már akkor kapuszniba toltam. Nem, mert izében voltál, baseball sapkában. Akkor baseball sapkában. Baseball sapka, MP3 lejátszó, és itt a karodra volt valahogy felrakva. És valami kék ilyen picsagatjában edzettél. És mindig ilyen padon így tologatta a lábát, ilyen popi gyakorlatokat csinál. Már akkor. Na, ez egy szép záró gondolat volt szerintem. A popi gyakorlat. A picsagatja. Picsagatjában a popi gyakorlat. Picsagatja. Igen, ezt szerintem így hű hozzátok még. Hogy ezt nagyon sok filter nincsen rajtatok. Ne is legyen soha, szerintem azt kívánom nektek. Úgyhogy örülök meg, köszönöm szépen, hogy beszéltem veletek így ilyen keretek között is.
megköszönöm, hogy együtt dolgozhatok veletek, úgyhogy mi köszönjük. Köszönöm a mai edzést, meg a edzéstechnikáját is. Ja. Akkor köszönöm, jó pihenést. Jó pihét. Köszi. Köszi. Sziasztok. Sziasztok. Most kinek köszönöm? Az a kamera. Ja, sziasztok. Jó. Ennyi. Szerintem faszom volt. Jó volt. Én még szerettem volna sok mindent mondani, mindegy, majd Már legközelebb. csinálok egy YouTube csatornát most.